Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma ismét egy csomag érkezett. Aki nézte az előző videókat, annak ismerős lehet ez a felhasználónév. Ez egy YouTube-os néző, a YouTube nyereményjátéknak a győztesének a kontrollerét fogjuk most megjavítani. Igazából egy TMR upgrade-ot kért a nyereményből. Ez egy nagyon alaposan becsomagolt kontroller. Ilyen, hogy ez egy zsák. Igen. És itt is lenne gyönyörű aranyszínű előlappal. Ez fog most kapni egy TMR upgrade-et. Na most újra elolvastam Lászlónak az üzenetét. Azt írja, hogy első körben azon gondolkodott, hogy a játszós kontrollerét szeretné javítatni, de van ez a DualSense controller, ami igazából azt írja, hogy gyűjteményi. Hogy írja pontosan, egy gyűjteményi darab, nem igazán használja, de végül ezt szeretné TMR upgrade-eltetni. Itt is van vele a beszélgetés, majd a nevét kitakarom. Igazából ezt ahogy írja is, a játszós kontrollerbe akart első körben az analógot cseréltetni, de egy gyűjteményi darabot küld. Én azt gondolom egyébként, hogy a TMR-t nem fogja megbánni. Nézzük meg, hogy mit mutat. Nagyon nagy érdeklődés volt tőletek a nyereményjátékkal kapcsolatban, ezért úgy döntöttem, hogy lesz hamarosan egy következő nyereményjáték is, viszont ezt már a Facebookon fogom majd megtartani. Így, hogyha úgy érzitek, hogy szeretnétek majd valamikor nyereményjátékon részt venni, akkor érdemes megnézni a Facebook oldalamat és oda feliratkozni, vagyis követni, vagy nem is tudom, hogy ott mi van pontosan, de a következőt azt ott szeretném rendezni. Időpont az még nincs, idén már valószínűleg nem, de jövőre valamikor majd nekiessünk ennek is. Majd megnézem, majd kitalálok valami mérföldkövet, amit ha elérünk, akkor megrendezzük ezt a kis nyereményt. Jó, ahogy látjátok, most teljesen hibátlan. Megnézzük a jelenlegi körkörösség ellenőrzést. Jó, hát ez egy teljesen hibátlan analóg jelenleg. Itt nem is egy javítás lesz, hanem egy ténylegesen egy upgrade. Ez egy új kontroller, ezt ki kell mondani. Jó, kezdjünk neki. Sokan mondhatjátok, hogy oké, Józsi, de hát ennek mi értelme, hogy egy hibátlan, szinte vadonatúj kontrollert átépítünk TMR-re. Ugye a TMR-nek annak nem csak az a pozitívuma, hogy egy hibás kontrollert meg lehet vele javítani, hanem maga ugye a tudása, hogy sokkal érzékenyebb, sokkal finomabban dolgozik. Ez mellett ugye ne felejtsétek el azt se, hogy egy TMR analóg sokkal megbízhatóbb is, szóval hosszú távon számíthatok arra, hogy bármikor akár egy második kontrollernek is van használva, azt bármikor előveszitek, az hibátlanul fog működni, míg egy mondok egy példát, egy hosszú hétvégén, mondjuk, hogyha éppen kellene a kontroller, egy sima potméteres analóg fogja magát, beadja az unalmast, vége, de egy mágneses elven működő analóggal ilyen problémák nem fognak előfordulni. Ugye ami nagyon gyakori tönkrementele ugye a gyári analógoknak, az ugye a potméternek a kis fém csúszkája, ugye eloxidálódik, egy hosszan eltartott kontroller, ami akár így is, ahogy látjuk, hogy egy ilyen gyűjtői darab, egy hosszan elrakott kontrollernél sokkal valószínűbb, hogy hibásan fogod mondjuk akár 1-2 év múlva elővenni magát a kontrollert, még úgyis, hogy nem használtad, mert még az a pici mozgás se koptatja az oxidációt, mint egy olyannál, amit folyamatosan használnak. Szóval az se jó, hogyha egy kontroller folyamatosan áll, egyszerűen ez a potméteres megoldás és sajnos nem megfelelő, erről már sokszor beszéltem, hogy nézzétek meg belőle milyen patika állapotban van. Ez tényleg egy új kontroller. Szóval maga az a potméter is egy idő után eloxidálódik, és akkor már csak jönnek vele a problémák, a bajok.
mindenképpen egy TMR upgrade az egy megoldás rengeteg szempontból. De a Hall analóg is tökéletes erre a célra. Szóval ne hegyezzük ki ezt a TMR-re. A TMR az a legjobb, az tény és való, hogy minden szempontból eddig, akik kipróbálták nálam akár a TMR-t meg a Hallt összehasonlítva, mindenki azt mondja, hogy a TMR valahogy sokkal fluidabb érzés még a Hallnál is, de higgyétek el, hogy a gyárinál mindegyik jobb. Szóval ez egyértelműen kimondható. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert. Na, akkor ahogy láthatjátok, az analógokat kiszereltem, és most eltakarítom a nyáklapot. Ez megy vissza a tulajdobozába. És akkor beépítjük az új TMR analógokat. Kis érintkező spray. Nagyon minimális kell. És itt ezt a lapot kell megtisztítani. Ha megnézitek, mindjárt megpróbálok valamivel oda mutatni. Itt ez már egy picit el is kezdett oxidálódni. Ez itt látjátok, egy kicsit mattabb a színe, mint a többinek. Most mindjárt megmutatom, mi történik, hogyha megtisztítjuk. Nézzétek meg most, ennyivel egységesebb lett a színe. És ezzel a jövőbeni oxidációt is meggátoljuk. Ugye ez egy nagyon-nagyon vékony filmréteget hagy rajta, és biztosan nem lesz vele probléma. Akár éveket is állhat a vitrínbe, ezzel nem lesz gond. Na, elkészült, és most kalibráljuk be. Első körbe teszteljük be mindent. Minden hibátlanul működik. És akkor kalibráljunk egyet. Na, 4,3, 5,3, 4,1, 5,7, 4,1, 6,2,
A jobb oldalon még nem az igazi, azon még egy kalibrálást lenyomok rajta. Na, igazából elkészült a kalibrálás. Még egyszer gratulálok a nyertesnek, és ismét felhívom rá a figyelmeteket, hogy a következő hasonló a Facebook oldalon lesz. Ne csüggedjetek, aki nem nyert ebbe a YouTube-osba, az hát ha a Facebookosba fog majd. Ha bármi kérdésetek van, a komment szekcióban megtehetitek, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!